Akár több ezer forintot is drágulhat idén az adventi koszorú. Egy virágkötő azt mondta, amit eddig 7-8 ezerért árult, már nem tudja 10 ezer forint alatt adni. A drágulás ellenére viszont már most nagyon sokan érdeklődnek, és meg is veszik az adventre szánt asztali vagy fali díszeket. Most már tehát egyre jobban sűrűbben jönnek az érdeklődők, hogy mikor, és állandóan ez a folyamatos kérdés. Hát én azt gondolom, hogy mindent beleteszünk abba, tehát videobunkát beleteszünk abba, hogy a vevőt, hogy egyértelműen ki tudjunk ugye szolgálni az igényük szerint. Amit most a jelenlegi helyzetben tapasztalok, inkább az igényesebb a jeleneteket, a mindenféle kis kedves figurákkal megjelenített kis történetek, városrészetek, amit a nagyobb érdeklődés. Nyilván mellette vannak az egyszerűbb kis pénztárca kimélős kis készítmények, de én bízom benne, hogy így, tehát hogy mindenkinek a igénye szerint ki tudjuk őket szolgálni. A legolcsóbbak 2-3 ezer forintba kerülnek, a legdrágábbakért pedig akár 30-40 ezer forintot is elkérnek. A legdrágábbat azt elmondhatjuk, hogy ami még most, hogy egyelőre még csak a készületekben vagyunk, de hogyha most csak az alapanyagoknak az árát veszük figyelembe, és hogyha egy városjelenetet fogok megjeleníteni mindenféle kedves kis figurákkal, hát azért itt akár a csillagos égig sem mehetünk, de abba az egy egyedi darab lesz, és az egy több éves karácsonyi dekorációt fog kiszolgálni. Tehát így most egyelőre még nincs elkészítve véglegesen, addig csak ilyen megközelítő árat lehet mondani, ilyen 30 és 40 ezer forint körüli, de ez mindig az utolsó összerakás dönti el, hogy mi lesz a végösszeg. Na most nyilván, tehát hogyha a legolcsóbbat nézzük, akkor tehát azért az a 2000-3000 forinttól, tehát ott azért már megtalálható lesz a kis adventi készítmények, tehát ugye ezek csak egy kis egyszerű, kis jelképes összerakások. A karcagi bolt vezetője mutatja, milyen adventi koszorúkat keresnek a helyi vásárlók. Mint mondja, egyedi igényeket is kell szolgálni, a sláger a világítós, kis házikós koszorú. Valójában, amit most a nagykerek kínálatban van, tehát itt minden, ami csak megfogható, kis házikó, kis télapó, tehát rengeteg olyan figurák vannak, amik, hogy minden világít. Ez a karcagi hölgy már most megvette a koszorút, amit már hétvégén ki is tesz a lakásába. Nekem most ez tetszik, és ez fogott meg. Ez a gyönyörű kis házikó. Ez olyan kis meleg, családias, barátságos. Olyan igazi. Kettesként fogunk lenni a férjemmel szenteste, és ez olyan családias lesz nekünk a gyerekeink miatt. Televíziónak elmondta, gyermekei külföldön élnek, és sajnos most nem tudnak hazajönni. Így idén sajnos így adventoznak.